Na, sziasztok, srácok, én tényleg is, vagyunk ezt újra. Na, sziasztok, srácok, én a kacsás gyilkos vagyok, és a mai videóban orosz brösszáztozni fogunk, mert lett egy új update, és elég nagy update, szóval egy pár gemet gyűjtöttem. És hát, jó, most ezeket szépen el fogunk gyűjteni, és azt alól látjátok, hogy ott van egy játék, igen, az egy játék, azt higgyétek, hogy ez egy játék, amit majd a következő videóban fogunk kipróbálni, illetve van egy ilyen rész, és én nem tudom, hogyan kell előre haladni, de itt óránként kapsz egy ilyen boxot, szóval akár majd, nem tudom, valamikor ezt is kinyithatjunk, várok egy órát a kedvetekért. És hát, ja, szerintem nézzünk is meg a showban, hogy mik vannak. Nem mintha nem tudnám egyébként, és nem néztem meg. Szóval itt vannak az újdonságok, ebből a Delivery Food kézből, abból a sárgából, már nyitottam egyet, hogy látjátok. Szóval most ezeket fogunk megnézni, hogy egyébként miket kapunk belőle. Ez a doboztól, egyébként nem várok annyira sokat, de mondjuk ez a diszkó doboztól mondjuk már várok valamit, mert elég jól néz ki, szóval lehet ezzel fogjunk kezdeni, vagy nem, pont azt hagyjunk legutoljára. Akkor nyissunk szerintem először egy ilyent, ugye 66 coin, és nézzük meg mi lesz, crack. Oké, most nézzünk egy ilyen cipődobozt. 67 coin, és egy... hát... ez valami tökéletes cipő, ebből még egyet nyissunk. ez gyönyörű. És csodás, egyszerűen csodás, ebből nem bírom halbajni a nyitogatást. Ez egyszerűen csodás, ez is. Ez egyszerűen annyira csodás, halljátok. Ó, azt megnyitottam. Jó, és akkor nézzük meg ezt a diszkó gömböt, amire nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. 32 coin, és... ez egy 18 pluszos dolog lett volna. Jó, inkább nem mondok semmit. Ez kb. Én vagyok minden reggel, mikor tudom, hogy hétvége van. Azt ja. Jó, szerintem is próbálom meg kinyitni mindenből mindent. Jó napot, Wednesday. Kimentél a divatból, sajnálom. Szóval minden dobozat, mindent próbáljuk meg kinyitni. Hát gratulálok egyébként, és ez mitől tiszkolom azért, mert táncolnak, vagy micsoda. Újra kinyitjunk Wednesday-t. Something for little girls. De csak valami, mert mindegyik boxban szerintem van egy legendary. És ezt ki kéne nyitni. Ó. Én vagyok, mikor megpróbáltam karatézni. Igen, karatéztam valamikor. És 3200 gemből 2714 maradt. Hát... mire költem a gemeket, uramisten? Jó, még egy ilyen delivery food, vagy micsodát. It's corn! It's corn! It's corn! Ez mi? Sörsüni. És epic. Na, az komoly. Jó, 43 coin, és it's corn! Jó, szerintem ebből a cipősből sem nyitottunk ki az összeset. Hogy csak itt van valami esetleg. Most felhangosítottam nektek, hogy ez milyen volt. És Legendary-t kinyitottunk. Let's go! Még egyet nyissunk ki.
Ezt nem hiszem. Jó, hát szerintem mindegyikből tudunk még nyitni. Sőt, biztos is. Szerintem mindegyikből nyissunk egyet. Tavasz van. Jó, nyissunk egy ilyen cipőst is. Oké. A cipős ez a kedvencem. It's cool. Ilyen nyissunk. Csodás. Ezt megpróbálom majd lefordítani, és ide kiírom a képernyőre. De csak megpróbálom. Ó, még így hidottam ebből a szarból. Hát... Legalább vannak promókódok. Enter gift code. Hát nézzünk meg akkor a promókódok. Ez a betöltőkönyv mindig zseniális. Szóval elvileg szereztem egy promókódot, ami 50 gemet kell adni. Szóval ez a kód, aki játszik a játékkal, az nyugodtan bemásolhatja, és tényleg kaptam. Wow. Jó, azt szerintem majd lesz egy olyan videó, megmutatom az összes ilyen kódot, mert egyébként ez érdekel. Szóval, ja, írjátok meg kommentbe, hogy akartok egy ilyen videót. De akkor nyitogassunk még. 80-ba kerül meg a kéz. Na nézzünk ebből mit van. Persze 80 gab, akkor még egyet is. Nem tudom mit csinálok. Itt van terok. Stone. Legalább legendary. Jó, youtuber lehet, gondolom, akik játszottak youtuberek. Hát én is benne vagyok? Egyébként nem. Nincs mit mondanom, hallod? Ezt akartam egész életemben. Na, milyen ez? Jaj, egy szívet kapok. Jó. Happy Garlic Day. Szerintem az a majom én vagyok rajta, hogy nézze, hogy ez mi a... Nem tudom. Még egy youtuber láda? Oh, ez én vagyok. Fortnite vs PUBG láda. PUBG. Random. Jó. Ez valami randomot kell adnia. What? Hát igen. Jó, hát ez mi? Szóval. Lejtetted. Jó, egy Minecraft ládát nyissunk még. Mint ha nem nyitottam volna ki az összes dolgot belőle, szóval így. Ha jól tudom, a Minecraft ládában már mindent kinyitottam. Ja. Nem, ezt még talán nem nyitottam ki. Na, ezt már kinyitottam. Jó, hát... De szép vaska és hogy... Jackal kész. Szerintem ez is új. Nem? Vagy hol van? Ja, nem. Just add water. Teve. Még egy teve. Hát ös király. Full HD. 180. Bra. Jó, akkor a következő részben kipróbáljunk azt a új játékot. És ja, de én ezt már nem bírom tőle, szóval mennem kell. Viszlát. I really like corn. What do you like about corn? It's cold!